Sziasztok! Most egy olyan videót hozok, amiben azt nézzük meg, hogy milyen változások várhatók a következő fél évben a szerelem terén. 3 csoportból lehet választani, az egyik a cigánykártya, a Crowley Tarot és a Lenormand kártya. Mától már az évnek a második felében vagyunk, átlépett a nap a Rák jegyébe, és innentől kezdve arra vagyunk kíváncsiak, hogy mi várható a szerelem terén ebben az előttünk álló karácsonyig terjedő időszakban, amíg majd ismét megtörténik a téli napforduló, és akkor addig szól ez a vetés, úgyhogy kérlek döntsd el, hogy te melyikből szeretnéd látni, melyikről gondolod azt, hogy a tietek az 1-es, 2-es és a 3-as csoport lesz. Jó, el is kezdjük akkor, nem húzzuk az időt tovább, úgyhogy rákérdezünk arra, hogy 1-es csoport esetében mire lehet számítani a következő 6 hónapban, tehát a következő napfordulóig milyen változás lehetséges szerelem terén azok számára, akik a cigánykártyát választják. Szerelem terén a cigánykártyát választók között milyen változások várhatók? Milyen változás várható a cigánykártyát választóknak a következő fél évben? A szerelem terén. Kijött az ellenség, a veszteség, a levél, a ház és az utazás lapja. Hát költözés az úgy tűnik, hogy lesz. Az is lehet, hogy egy házadásvételi szerződése is elképzelhető. És még az is benne van itt a lapokban, hogy sikerült túljutni egy olyan szituáción, vagy egy kapcsolaton, ami hát nem felhőtlen, nem problémamentes. De rákérdezünk arra, hogy mit jelent itt a veszteség lapja. Mit jelent itt a veszteség lapja? Mi lesz itt a következő fél évben, amit ez a veszteség lapja mutat? Kijött rá a katonatiszt, a szerencsétlenség, a hűség és az üzenet. Na most ez azt mutatja, hogy lehetséges, hogy eddig elég távolságtartó kapcsolódás volt a szerelmi életetekben, vagy egyes esetekben ezt úgy is mondhatnám, hogy 3-as kapcsolat, tehát hogy nem egy felvállalt kapcsolat, nem biztos, hogy 3-as, csak nem egy felvállalt kapcsolat, és a lapok azt mutatják, hogy ebben a kapcsolatban azért olyan változás várható, hogy felerősödik a szexuális, a szenvedély megélése, és emiatt, vagy hát ennek következtében azért a kommunikáció is változni fog, de tartóssá válik. Tehát ez a fel nem vállalt kapcsolat, ez átalakulhat egy, hát nem mondom, hogy felvállaltál, mert azt nem mutatják a lapok, de azt, hogyha
egy ilyen kis kalandnak indult, egy éjszakás kalandnak indult, akkor lehetséges, hogy azért ez több lesz belőle. És most akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a levéllapja. Milyen változást hozhat ez a levéllapja? Kijött rá a szerelmes férfi, a szerencse és a lelkészlapja. Hát ez így nagyon szép, ez a 3-as lap. Ez azt jelenti, hogy elképzelhető, hogy azoknál mondjuk, akik még nincsen a képben senki, vagy csak még nagyon a kezdetén tartotok, ott elképzelhető, hogy belép az életetekben egy nagy ő, vagy ha már van, de mondjuk nem ilyen minőségben volt az életetekben, akkor előlépő nagy ővé, akit talán az égiek is nektek szántak, mert hogy mély lelki kapcsolódás alakulhat ki köztetek, de lehetséges olyan is, hogy jó lesz. Na mindegy. Szóval nagyon jó lesz ez itten. Remélem. És ugye a ház és az utazás lapja, az pedig egyértelműen költözés. Még arra rákérdezek, hogy hova lesz itt a költözés, hova lesz itt az utazás. Hát ez annyira nem olyan szép, ahova utazás lesz. A bíró, a betegség, a hamisság és a szomorúság lapja jött ki. Hát lehet, hogy valamilyen jogi procedúrá eredményeképpen kell költözni. Vagy azt is jelentheti itt ez a sor, hogy mit tudom én, amit mondtam, hogy el fogjátok adni egy ingatlant, és hát ez nem lesz egy nagyon sikeres akció, mert utólag mondjuk kiderülhet, hogy sokkal jobb áron is el lehetett volna adni, vagy ha ti vesztek egy házat, akkor kiderülhetnek olyan hibák, amiket ha előre tudtok, akkor nem vettétek volna meg. Szóval lehetséges ilyen dolog. Például, ha ugye a nagyővel össze akartok költözni, és kivesztek, vagy megvesztek egy házat, akkor például ilyen turpisságok is kiderülhetnek, amire felhívják a lapok a figyelmet, hogy esetleg körültekintően járjatok el, ha ilyen szituációba kerültek. Jó, akkor azt gondolom, hogy akik a cigánykártyát választották, számukra körülbelül ennyit tudhatunk meg a következő fél év változásaiból. Köszönöm, hogy ezt megnézted, és várlak vissza, vagyis várlak a többinél is. Köszi, sziasztok! Sziasztok! Akik a 2-es csoportot választották, a 2-es paklit, a karaitalót, lássuk, hogy nekik mit mutatnak a lapok. Milyen változás várható a szerelmi életükben a következő fél évben? Ott mondjuk karácsonyig, vagy a téli napfordulóig. Kijött a kelyhek hercegnője, a kardok királynője, a művészet lapja, fejjel lefelé a császárlapja, és az egyensúlyozás lapja.
fejjel lefelé jött ki a császárlapja, úgyhogy direkt összeforgattam előtte, hogy ne legyenek benne fordított lapok, de itt az uralkodó mégiscsak mégiscsak így jött ki. A ti esetetekben nagy esélye van annak, hogy belovagol az életetekben, itt mondjuk repül, egy kelyhelyit hozó, sármos, szerető, aki lehet, hogy csak szerető lesz, de azt mondják én nekem a lapok, jelen esetben, hogy ti nagyon észszerűen, logikusan fogtok ehhez a dologhoz hozzáállni, mert már ti megtapasztaltatok az életből nagyon sok mindent, és nem lehet egyszerűen csak úgy levenni titeket a lábatokról, azzal, hogy belovagol egy szőkeherceg, virágcsokorral, vagy egy bombonnal, szóval ez így nem fog titeket levenni a lábatokról. Viszont ez egyfajta olyan dolgot indít el bennetek, ami által elkezd egyensúlyba kerülni ez a logikus, ösztönös gondolkodásotok, és a szőkeherceg által keltett érzelmek. Elkezdenek bennetek valami művészi alkotást létrehozni, mind ahogy a kártyák mutatják, a tigris és a főnix madár, vagy a sólyom és az oroszlán, mindegy, hogy minek nevezem, azok megküzdenek egymással. A tűz és a víz elegyítéséből létrejön egyfajta meleg víz, amiben kellemes elüldögélni és ellenni. És én nekem most ezt mondják ezek a lapok, hogy ezt hozza el számotokra, ez a következő időszak, hogy egy új érzelem megnyitja bennetek azt a kis ajtót, kis kaput, ahol az érzések ki tudnak folyni, és össze tudnak keveredni a tűzzel, a szenvedéllyel, az igazsággal és minden egyébbel. Mert hogy az uralkodó fordítva jött ki, és az uralkodó ugye ő maga is egy tüzes jegy, tehát a kósjegynek az uralkodó, és ő alapvetően kikéri magának, de őt hagyják érzelemmel békén, mert ő teljesen észből, teljesen logikusan, tűzzel, vassal megyek és uralkodok, és én végig csinálom a dolgokat, de fejjel lefelé jött ki, ami a kiegyenlítődéssel nagyon harmonikusan állít együtt, és azt mondja, hogy igen, még ez a próbálkozás, hogy a tüzet a vízzel összekeverjük, még sikerrel is járhat, és a végén a 8-as lappal az egyensúlyozás, ami a másik taróban a igazságszolgáltatás lapja, és azt mondják ezek a lapok, hogy sikerrel járhatsz. Ez így hihetetlen nekem, így az elején, és az, hogy mennyire következetesen összejönnek ezek a lapok arra nézve, hogy te nem vagy egy érzelmes, vagy úgy gondolod, hogy nem vagy egy érzelmes típus, és téged már nem hat meg a világ összes szőke hercege sem, és mégis betoppanhat az életedbe egy olyan valaki,
aki megdobogtatja a szívedet, bár tudod, hogy ő csak valamit akar tőled, hát pontosan azt akarja, és mégis megdobogtatja, és ez benned egy olyan átalakulást indít el, aminek a végén ott van az isteni igazságszolgáltatása, az egyensúlyba jutás. És mindezt művészien hajtod végre, amikor a hideg vízből meleget csinálsz, amikor összebékítesz hideget a meleggel, a sötét oldalt a világossal. Szépen csinálod, azt kell mondjam. Rákérdezünk itt a néhány lapra, például arra, hogy ebből most nekem nem sok minden kérdezni való jön, mert ez annyira szép. De megkérdezzük azt, hogy mit lehet tudni itt a Kejhek hercegnőjéről. Ki ő, mi ő, hogyan fog ő belépni az életedbe, mit fog ez hogyan történik el, lehet erről tudni valamit. Hóha, jól indul. Jó, kijött rá az ördög, a botok hármasa és a világ. Hát ez a szőke herceg, hát nem az angyalok közül jön, akkor így mondom, meg lehetnek a maga rossz szokásai, függőségei, lehetséges, hogy olyan módon próbál meg téged lenyűgözni az ő vehemenciájával, ami számodra teljesen eddig ismeretlen fogalom volt, és ez lesz az, ami lenyűgöz, és ez lesz az, ami miatt te megnyitod a szíved kapuját, az érzéseid kapuját, és lehetséges, hogy ez a benne lévő ördög az, aki képes meg kimozdítani téged a kardok királynője állapotból. És a botok hármasával azt mondják most nekem, hogy te együtt akarsz működni ezzel az ördöggel, de az is lehet, hogy például a benned lévő együttérzés, a benned lévő jó felismeri az ördögben az angyalt. Felismeri, hogy ez az ördög valójában egy sötét angyal, és te ki szeretnéd őt hozni a fényre. És ezért indul meg benned ez az érzelmi megnyílás, ami aztán majd keveredik, és itt a világgal zárja ezt megint csak ugyanúgy, mint ahogyan itt a végén a igazságszolgáltatás vagy egyensúlyozás lapjával. Tehát, hogy ennek köszönhetően, hogy te ezt végigcsinálod, hogy te hajlandó vagy megnyitni a magadat, és hajlandó vagy ezt a keveredést, az ész és az érzelmek keveredését megélni, ezért ezzel véghez viszel egy olyan karmikus feladatot, amivel lezárhatsz egy ciklust az életedben. Én most még rákérdeznék arra, hogy mi ez itt ez a fordított uralkodó? Hogy erről megtudhatunk-e valamit, még valami bővebbet. Fordított uralkodóval. Kijött rá az érmék 8-as, a csillag és az érmék 7-es, és nekem ez azt mondja, hogy nagyon sokat dolgoztál már eddig is. Nagyon sokat dolgoztál azon, hogy a saját jólétedet
megvalósítsd, helyreállítsd. Rengeteg türelmet tanultál és tanúsítottál ez alatt a hosszú idő alatt, amióta te fölvetted a kardok királynője, a logikus királynő, mindent percre pontosan kigondoló királynő szerepét, és miután ezt így fölismerted, hogy te abba a szerepben vagy, elkezdtél nagyon keményen dolgozni magadon, úgy a csillaglapjával elkezdtél magadon dolgozni, föléled benned a remény, hogyha te dolgozol ezen az ügyön, akkor abból valamit létre tudsz hozni, és mellé tetted a kellő türelmet, ami ehhez a nagy munkához kellett, és mindahogy az első, tehát a főlapok mutatják, megvan az eredménye, vagy meg lesz az eredménye. Hát akik ezt a csoportot választották, nekik gratulálok, hogyha ezt képesek így végigvinni. Ez a fél év, azt hiszem, hogy ennek a záró akkordja lesz, mert hogy ez a munka már most is folyik, én úgy gondolom. És úgy érzem, hogy ez a Kelyhek hercegnője, ami a Kelyhek lovagjának a megfelelője, az ördög, az már benne van az életetekben. Már megismertétek őt, már kiismertétek őt, már tudjátok, hogy mik a gyenge pontjai, és azt is tudjátok, és látjátok benne a fényangyalát is. És nem csak a rossz szándékot látjátok benne, hanem a szépet és a jót, és azért akartok vele együttműködni, és azért akartátok ezt megvalósítani, és tudat alatt ez volt az, ami titeket a saját utatokra vezetett, arra az útra, hogy el kell kezdeni kiegyenlíteni magatokban az érzéseket és az akaratot, és az uralkodót, senkire nem vagyok tekintettel pozíciójából kimozdítani, és egy belátóbb, egy bölcsebb, egy odafigyelőbb valakivé változtatni. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnéztétek. Én nagyon remélem, hogy sokótokkal fog ez rezonálni. Köszönöm, ha megírjátok majd, most is, és majd később is, hogy alakulnak a dolgok, meg hogy érzitek-e magatokban ezeket a változásokat. És akkor minden jót kívánok mindenkinek, és akkor folytassuk a következő csapattal, akik a 3-as paklit, a Lenormand kártyát választották. Az ő kirakásuk következik, a Lenormand kártyát választók kirakása. És lássuk, hogy sziasztok, ti, akik a Lenormand kártyát választottátok, lássuk, hogy a ti szerelmi életetekben a következő fél évben, tehát a téli napfordulóig milyen változások várhatók, mi történik, mi fog következni. Lássuk. Kettes csoport az nagyon szép volt. Hát remélem, hogy itt is szépeket tudok mondani. Hát rosszul nem indul a nappal, és rólatok szól, mert hogy középpontban a női főszemély van, bocsánat, ha férfi vagy, akkor a számodra kedves nőről szól ez a része, tehát kijött a levél, a nap, a női főszemély, a hegy és az útkereszteződés, és
Ez arról beszél nekem, hogy valami nagyon szép dolog van a női főszemély életében. Lehet egy szép kommunikáció, amitől ő kivirul, amitől ő boldog, ami számára a napsütést jelenti. Lehet egy olyan kapcsolódás, de sajnos azt mutatják a lapok, hogy az idő előre haladtával lehetnek problémák. Sőt, ezek a problémák olyan mértékig felerősödhetnek, hogy kenyértörésre kerül a dolog, és döntenie kell, hogy jobbra vagy balra, előre-hátra, vagy ennek a bármelyik kombinációja, mert hogy annyi lehetőség lesz, annyi választási lehetőség lesz. És elkiabáltam, amikor azt mondtam, hogy ez is jól indul, mert tényleg jól indul, de lássuk, hogy mit jelent itt a levél. Mire vonatkozik itt a levél? Mire vonatkozik itt a levél? Mire vonatkozik itt a levél? Kijött rá a fa, a madarak és a medve, és nekem erről ez azt mondja, hogy ez egy meglévő kapcsolatról beszél, tehát ez a csoport most azoknak szól, akinek van kapcsolata. Vannak benne turpisságok ebben a kapcsolatban, de ez egy elég erős, stabil kapcsolat. Elképzelhető, hogy együtt vagytok, és az is elképzelhető, hogy valakik ebbe megpróbálnak belepiszkálni. És ezt mutatja a nap, hogy azért most nagyon jól megvagytok, úgy gondoljátok, hogy ez egy nagyon stabil, nagyon erős kapcsolat, de a lapok felhívják a figyelmet arra, hogy légy résen, mert itt valami a háttérben történik. Megkérdezem, hogy mi van itt a nap mögött, vagy mit kellene látnia a női főszemélynek a napsütésen túl? Igen. Mi van a felhők mögött? A felhők mögött mi van? Kijött rá ugye a felhő, a róka és a keresztlapja. És igen, jól éreztem, hogy itt a nap ugyan elvakíthatja a női főszemélyt, és nem látja, hogy felhők gyülekeznek, vagy a felhők is vannak az égen, vagy ennek nem tulajdonít akkori jelentőséget, de azt mondják a lapok, hogy légy kedves, figyelj oda arra, hogy minden gyanús jelre, minden piros zászlóra, ami csak piros zászló lehet, az esélyét se ad meg annak, hogy ez biztosan nem az, de mindent nézzél meg jó alaposan, bármi gyanús jelre akadsz, mert ezek az apró jelek később heggyé nőhetnek. És akkor itt, mivel egy sorba jött ki például a madarak és a róka is, tehát itt nem biztos, hogy a párod részéről van, hanem lehet, hogy rossz akarók részéről vannak itt befolyásolási kísérletek, a kapcsolatotok befolyására irányulnak, és még azt is mondják a lapok, hogy nem nagyon tudod elkerülni. Ennek meg kell történnie, csak az nem mindegy, hogy te felkészülsz rá, mert tudod, hogy résen kell lenni, és hamar észreveszed a jeleket, vagy megvárod, ameddig már csak akkor derül ki, amikor már aztán szinte menthetetlen a helyzet. Ez pont olyan, mint amikor az ember szögbe lép, rozsdás szögbe, és amikor
belépett a szögbe, észrevette, hogy belépett, elmegy, beadatja a tetanuszt, hogy ne legyen problémája, vagy nem megy el, mert észre sem vette, hogy belelépett a szegbe, már csak akkor veszi észre, amikor nagyon rosszul van, és akkor elmegy az orvoshoz, és ott van a piros csík, de már nagyon erős, és nagyon messze jutott, és aztán a következménye is. Tehát, hogy ott már nem nagyon van mentség. Tetanusz. Igen, nem tudom, miért ez jutott eszembe példaként, de ez nagyon jött, úgyhogy valaki erre is figyeljen oda, hogyha ilyen történik vele a következő fél évben. Igen. Szóval, hogy ennek be kell következnie, de nem azt mondják, hogy végzetesnek kell lenni, hanem azt mondják a lapok, hogy oda kell figyelni. Lássuk akkor azt, hogy mit tudhatunk meg a hegyről. Tudhatunk-e valamit a hegyről, hogy fel tudják készülni? Hát nem. Hát nem engednek sok belátást, nem engednek sok belátást, mert kijött a holdlapja, a toronylapja, a koporsólapja és a horgony, és ez azt jelenti a holdlapja, ugye, hogy titkok a háttérben meghúzódó titkokat jelent, a toronylapja az az, hogy be van zárva, kívülről nem látszik semmi, a koporsólapja az, hogy észnél kell lenni és lezárni időben, véget vetni dolgoknak, és a horgonylapja meg azt jelenti, hogy ez elképzelhető, hogy egy régebb óta meglévő probléma, aminek nem tulajdonítottál kellő fontosságot, és ez most fog így a fejedre nőni, tulajdonképpen. Úgyhogy így konkrétan nem mondják meg a lapok, hogy micsoda, csak az, hogy úgy nézd körbe az életeden, hogy ne csak az ezután jövő dolgokat, hanem a már meglévőket is vedd számba, és gondold végig, hogy van-e benne csapda valami. No, és akkor még megkérdezzük azt, hogy itt a keresztutaknál van-e valamilyen javaslata a lapoknak, hogy mi az, amivel, mit lenne érdemes itt választani? Ha már egyszer majd odaérsz, hogy milyen választás lenne a jó, melyik választás lenne itt a jó választás itt a keresztutaknál? Hát igen, a pénzes választás az nagyon jó lenne. A szerelmi választás is. Kijött rá a halak, az egerek, a szerelem, a kulcs és a lóhere lapja. Igazából azt mondtam az elején, hogy a pénzes választás az jó lenne, és nem. És azt mondja nekem, itt most így, ahogy végignézem ezt a sort, hogy amikor odaérsz, hogy döntened kell, elképzelhető, hogy lesz egy olyan választás, amikor a pénz, a földi javak lesz az egyik, a mérleg egyik serpenyőjében, vagy az egyik irányban, és az érzések a másik irányban. És a halakra kijött az egerek, és ez azt mondja nekem, hogy nem ez lesz a jó választás, mert az a pénz eltűnhet, az a vagyon elmehet. Viszont utána jött a szerelemlapja, a kulccsal és a lóherével, ami azt mondja, hogy ez lehet, hogy kisebbnek tűnik. Lehet, hogy kisebb jót, kisebb bőséget hozhat, mint mondjuk a másik választás, de azért ez egy megoldást is hoz a jelenlegi helyzetedre, a jelenlegi problémádra, úgyhogy ha olyan választás elé kerülsz, hogy az anyagiakra, vagy az érzéseidre, a szív szerinti érzéseidre ilyet válaszd,
akkor a lapok azt tanácsolják, hogy hallgass és bízz az érzéseidben, mert bár lehet, hogy nem úgy látszik, az lesz a jó választás. Az anyagiak lehet, hogy bőséges anyagi ellentételezés lesz a másik lehetőséged, de az érzelmek, ezek hosszabb távon hoznak megoldást az életedbe, és összességében ezek is jólétet eredményeznek, még ha nem olyan nagy mértékűt is, mint a másik. Ezt úgy tudom viszonyítani, hogy van egy öregpasi milliókkal, 100 milliókkal, vagy van egy fiatal életerővel, szerelemmel, melyiket választ? Tulajdonképpen igen. Ez lesz ennek a fél évnek a nagy döntése. Melyiket választ? Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha megírod, hogy rezonált-e veled, most is, vagy fél év múlva, vagy bármikor, amikor ez így történik veled. És mindenkinek minden jót kívánok, minden boldogat, szépet. Sziasztok!